hogy az ember tevékenyen hozzájárul az erőszak csökkentéséhez a világban. Azt tűztük ki célul, hogy megszervezzük az emberiség legnagyobb összefogását, és útjára indítsuk a világ körüli menetet a békért és az erőszakmentességért. Az a célunk, hogy egy új erőszakmentes tudatosság vagy kultúra terjedjen el, amely kiáll az erőszak minden formája ellen. Legyen az fizikai, gazdasági, vallási, lelki vagy szexuális erőszak. Egy új tudatosság, mely az emberi lény számára ma már nem csak lehetőség, hanem szükség is. Zsigerileg elutasítsunk mindent, ami erőszak. Égjen alá azért, hogy meglássuk egymásban az ember, túl azokon a különbségeken, amik fontosak, vagy kevésbé fontosak, de mindannyian emberek vagyunk. Égjen alá, hogy változtassunk azoknak a sorsának, akik otthon és emberhez méltó megélhetés nélkül kénytelenek élni, és akik a családjukon belül szenvedik az erőszakot nap mint nap. Égjen a láng azért, hogy országunk ne vegyen részt háborúban, soha többé ne vegyen részt ember életek kioltásában. Váljon Magyarország a békés megoldások és a leszerelés szószólójává a világban. Tényleg itt a pillanat, hogy az emberiségnek példaértékű dolgok legyen. Mi történne, ha most lehetséges lenne megvalósítani az első világéletű összefogást? Mi történne, ha a világ körüli menetben tényleg milliók